Sziasztok srácok! A mai videóban eurósakkozni fogunk. Ez az ötlet jött, és már indítstok Bocsánat, nem láttam. Dudálunk neki. Leengedjük az ablakot, mert azt is le lehet. És akkor szépen. Jú, nem láttam azt a piros lámpát. Bocsánat, biztos úr. Akkor már végítsük. És ilyen külső nézetből. Ez a kamionom, és így ezt viszem. Scotches, most nem értek hozzá, de ebből a cégből viszek. Oda kisorolunk, és hát maradunk. Még hagyom, hogy ott van jó, mert bekanyarodunk. Tudjátok, hogy hogy kell bekanyarodni? Úgy, hogy kicsapjuk elé. Nem érdekel. Jó, azt láttátok? Majdnem felborultunk. Én gyors vagyok. És hát megyünk is. És hogyha még nem vagytok feliratkozva, akkor iratkozzatok.